A város legsötétebb éjszakáján egy magabiztos ember vállalja el a lehetetlen küldetést. Túlélzéstán fogas a legtöbb termét egyetlen este alatt. A belépés után azonnal a mélyhol fogad, fények, tömeg, és én már most elvesztettem a haverokat. Innen pedig lecsúszol az Unterweltbe, ahol a basszus olyan mély, hogy a pulzusod már remixeket csinál. Ha túl sok, menekülés a Liblingbe. A stratégiai pihenőpont, ahol mindenki azt hazudja. Csak egy ital, és megyünk tovább. De senki nem megy tovább. De te más vagy. Áttörsz a fogasba, itt történik minden nagy csavar. Sosem látott arcok, izgalmas tagok, és egy régi ismerős, aki megkérdezi: Te meg melyik terembe mész? Fogalmam sincs. Amikor azt hiszed, hogy nincs tovább, betévedsz a frémbe. Technoütömek, lépegetés, és egy csomó napszüveges arc, aki hirtelen 3000 megtett lépésnél jár. Tényleg hirtelen. És ekkor elérkezel a végső főellenséghez, a robothoz, ahol gitárszólók repülnek, a fejek ráznak. Ez az éjszaka nem a hősökről szól, hanem azokról, akik reggel 5-kor még mindig azt mondják: jó, de ígyunk egy utolsót.